Jó reggelt, szervusztok! Nagy szeretettel köszöntünk benneteket, és rettentően örülök, hogy ennyi kényszerszünet után végre megint táncolni fogunk. És hogyha már hosszú szünet és újrakezdés, akkor egy kicsit az alapoktól megyünk. Moldvai táncok oktatásához készítünk egy kis segédanyagot úgy, hogy a legbanálisabb járás, mozgástól indítjuk el, és kérlek szépen benneteket, hogy kezdésnek játsszuk mindig azt, hogy csak megyünk, majd mindig mondom, hogy hogyan, és próbáljátok meg kapcsolódni, leutánozni. A járásból ne zökkenjünk ki. Tehát azt indítsuk el, és egy darabig más se csinálunk, mint ritmusra megyünk. Nagyon fontos, hogy szokjunk hozzá a zenére való egyszerű járáshoz, mert abból fogunk felépíteni minden mást. És közben aztán, ha már ez nagyon megy, perceken belül, akkor aztán bonyolítom, de most nem szaladjunk elébe. Elkezdődik egy dallam, elkezdődik egy ritmus, és sétálunk majd össze-vissza itt ebben a térben, és közben majd mondom, hogy mi változik. Mindig csak egy kicsi. Jó? Köszi! Tetszőleges irányba, össze-vissza sétálva, megpróbálunk nem ütközni össze. Nem követünk senkit, mindenki egyénileg keres magának egy útvonalat, és próbáljuk megúszni, hogy hirtelen irányváltásokra ne kényszerüljünk. Tulajdonképpen semmit nem csinálunk hirtelen. Ha szép nagy üvegen forgunk, akkor egy idő után ki tudjuk majd számítani a kollégáknak a útvonalát, és tudunk hozzá alkalmazkodni. És egy új szintre emelődik a csapatban való mozgás, mert már nem az van, hogy követjük egymást, hanem az van, hogy alkalmazkodunk egymáshoz. Okosan, szépen. És nagyjából egyenletesen megtöltjük a helyet, nagy lyukak nem keletkeznek, és ez nyilván már is nagyon jól megy. Úgyhogy ezt most próbáljuk meg megtoldani azzal, hogy teletalpon járunk, erős térdrugóval, vagyis hát mackósan tulajdonképpen. Hogy érezzük meg a különbséget, hogy ez mihez képest ilyen, csináljunk ilyen magas féltalpú járást is, nyújtott lábbal. Na ez az, ami a táncban nem fog nekünk kelleni. És akkor vissza a térdrugóhoz. Ez az. Tehát teletalp és puha térdrugó. Nem kell túlzásokba esni, nem kell erőltetni az ögykölődést. Puha az egész. Képzeljétek el, hogy egy olyan táncanyaggal foglalkozunk, amit több száz éven keresztül mezitláb táncoltak fűben vagy döngölt földön. Tehát az, hogy hangosan csattogtassuk a cipőt, az egész nap nem fog kelleni nekünk. És figyelj! Nincs összekapaszkodás, de már van. Szemmel. Figyelünk, figyelünk. De itt sokaknak, akik voltak már moldvai táncházban, elkezd valami rém lenni, hogy ilyet talán már mintha láttak volna, de nyugi, ez most még nem akármelyik tánc, ez csak egy gyakorlat. És nagyon pontosan zenére próbálunk lépni, az nagyon fontos. Általában a táncoktatásunk ott hibázik, majdnem mindig, hogy tánclépéseket tanítunk a táncosoknak, vagy lépéssorokat. És elfeledkezünk rendre arról, hogy ennél sokkal fontosabb az, hogy egész testből, önfeledten tudjon a táncos zenére mozogni. Ha már úgy tudsz figyelni rám, hogy közben még az is eszedbe jut, hogy egy kávé, hogy kéne, vagy bármi hasonló, de a lépést pontosan helyre teszed zenében, akkor jó, akkor jöhet a következő szín. Nem kell hangoskodni, így jó. Biztos, hogy
ütközünk össze. De hát ez egy kicsit tempósabb. Mármint, hogy a tempó adott. Nem a tempót kell fokozni, hanem az iramot. Lépjünk nagyon bakat. De továbbra se ütközzünk össze. És hogyha a fogás jó, akkor az megszabja a körnek a formáját, a méretét, lesz egy egységes, egyben mozgó körünk, ami nem kotyog, nem lötyög, ugyanaz a zene, most már még fogjuk is egymást, és ez még fokozható. Nézd csak! Képzeld azt, hogy meddig táncolunk fűben. És kint 50 fok meleg, csak 25. Kész a kezed. És ez még nem csak a helyben járás, vagyis hát nem annyira helyben, mert hogy haladtunk vele azért, de hogy a járás lépés volt, mindig csak gyalog voltunk. Egyik láb után mindig a másik jött, és ha valaki egy pillanatra elbomult, akkor azt is hihette, hogy már tudja hányféle tánclépést csináltunk. Közben meg nem. Elkezdünk húzni a kört, van egy belső kényszerünk, hogy rohanjunk, de nem kell. Na és akkor ez volt az a figura, amikor csak gyalog voltunk. És akkor ennek van egy ritmikai módosulása, és csak úgynevezett augmentálás történik. Minden második lépés tulajdonképpen szünet lesz. A lépések száma feleződött, a hinták száma nem feleződött, és ennek van néhány változata. Megnézzük az összeset, vagy hát majdnem az összeset. Ez egy lépéses inga mozgás, mindkét irányba ugyanannyit halad, és ezért az ilyen egy lépésnél ingák, amiket most majd mindjárt sorra veszünk, egymással felcserélhetők. Nézd csak, például van ilyen is, hogy nem zárom össze, kis terpeszben marad a dolog a végén, de van egy talajérintés. Vagy nincs. Mehet ez a levegőbe is, egy lábgesztus formájában. És van egy olyan húzóság, amit a moldvaiak nagyon-nagyon gyakran alkalmaznak. Majdnem minden táncba beszúrják valahova. Ennek az ingának, ennek a lábemelő figurának
egy olyan változata, ugye van nekem egy tá patás ritmusom, és a két tá közé beszúrok egy érintést, tehát hatás ritmusában tititá lesz belőle. Tehát látszólag tititá, de valójában nem az, csak úgy teszek mintha. És ez egy nagyon gyakran alkalmazott díszítés, érdemes nagyon jól bevágni. De az is előfordul egyébként, tánca válogatja, meg táncosa válogatja, hogy ténylegesen kilépem a tititákat. Ez az. És ezzel majd nagyon sokat fogunk, főleg a páros táncokban, erre-arra siringózni, ezért ezt érdemes tudni úgy, hogy közben megfordulok a magam helyén vele. És a másik irányba is. És figyelj, egy lépéses ingából most csinálok egy két lépéseset. Erdélyben ezt úgy hívnánk, hogy csárdás lépés, az egész Kárpát-medencében úgy hívnánk, Kolbában nem úgy hívjuk, bár legújabban ott is van már csárdás nevű tánc, de az sok száz évig nem volt, ez a lépés pedig addig is létezett, tehát nem csárdás lépésnek hívják, ez egy két lépéses pihenő. És ennek is van egy csomó változata, megnézzünk belőle néhányat. Legfontosabb, amit az imént az egy lépéses inga kapcsán mondtam változatként, az ennek a végén mind játszik. Tehát meg lehet, hogy nem rakom össze a lábaimat egymás mellé. Vagy a levegőbe megy. Vagy hogy megnyújtom a mozdulatsort, nem terjed elmében, tehát ugyanennyi lépés marad, hanem földrajzilag. Hosszabb haladást tesz lehetővé, ha keresztlépést alkalmazok. Ezt például külső rekecskének nagyon szeretik, ők hátul keresztben nagyon szeretnek lépni, de mehet ez elől is. És a figura végén jöhet az a kis tititá hatásritmusú huncutság, amiről az imént beszéltünk. De akár ki is léphetem. És egy táncon belül vígan előfordulhat, hogy mondjuk a táncosok túlnyomó többsége ezt lépi, és ugyanakkor ugyanott van egy olyan, aki ezt így oldja meg. Jön a gyanútlan táncházas, és azt mondja, hogy hát az nem jó, hát az mást csinál. Szóval dehogy is, pontosan ugyanaz a figura. Tehát ezek egymással kompatibilisek, egymással felcserélhetők. Lehet elől keresztbe lépni, hátul keresztbe lépni, lehet zárni a figurát a végén, vagy nem. Lehet egy lábgesztus, lehet egy tititá. Úgy van. Nagyon súlyos esetben a páros lábúdobbantás is belekerülhet, de mondjuk az már egy erőteljesebb tempónál, tehát az egy tempósabb, gyorsabb táncban, és inkább a buli végén fog sorra kerülni. Na, és akkor most nézzünk egy olyat, hogy egyes pihenőket lépünk. Egyes. Kettes. Négyes. A zene segít. Egyes. Kettes.
Olyan kombinációt próbálunk meg, hogy figyelj! Egyesekkel kezdjük. Egyes, egyes, kettes, egyes, egyes, kettes. Nagyon sokszor, nagyon sok táncban használjuk, úgyhogy nem tudatos, hogy ez történik. Mert így, ahogy most lépjük, egy az egyben így is előfordul egyes táncokban, de az ritkább. Inkább az a jellemző, hogy ezzel a lépéssorral közlekedünk valamelyik irányba. Mindjárt mutatom. Képzeld el, hogy nem zárjuk össze, ugye, hanem így lépünk. Egy táncházi táncoktató ezt úgy fogja felkonferálni, hogy tá-tá-ti-ti-tá. De hát ez nem az. És most jobbra haladunk vele. Aztán balra. És az egylépéses ingának volt az a huncut tititá hatásritmusú változata, aminek most itt van ideje, tehát beleteszem. És ilyen tánc van. Tehát itt konkrétan mondhatnék egy táncnevet, hogy melyik táncnak a lépéssora ez, de ebben a pillanatban ez pont nem releváns, ez egyelőre egy gyakorlat, amit a későbbiekben majd használni fogunk. És most figyelj, előre megyek, és visszafele háttal jövök. Oda-vissza csináljuk megint, megfordulunk a végén. Nagyon jó. Ne felejtkezzünk el erről, ez nagyon fontos. Figyelj! Tehát, ne feledjük, térdrugóval dolgozunk, teletalpon, nem szaggatott, nem zögykölődik, finom hinta van, és 2 lépéses pihenőket lépünk, figyelj, majd mutatom, hogy hogyan. Ez az, nagyon jó, kezek, és ezt módosítom egy icipicit. Mégpedig úgy, hogy bal lábbal előre indulok, jobb lábbal meg hátra. Ha valaki fentről, középről nézné, azt látná, hogy egy napocskát rajzolunk, tehát a lábnyomaink azok egy teljesen szabályos napformát rajzolnának a padlóra. És nagyjából az emberiség történelmének egyik legősibb táncánál vagyunk, amit mifelénk sokan tévesen román táncnak vélnek, mert hóra a neve, pedig ez egy görög szó, és azt jelenti, hogy idő. Tehát az első olyan tánca volt ez talán az egész emberiségnek, amelyik égi testek mozgását próbálta leképezni táncban. És ennyire egyszerű, és órákig eltarthat. Magyarul amiatt, mert kézfogásban táncoljuk, kezesnek hívták ezt régen, akkor, amikor még nagyjából a fogásokról nevezték el a táncokat, akkor, amikor az öves azt jelentette, hogy egymás övébe kapaszkodtak. Ha tehát a kezeket fogták, az volt a kezes, vagyis ez. Idegen szóval hóra. És van neki egy nagyon bonyolult változata, és most mindjárt bevetlek a mélyvízbe, mert megcsináljuk azt is. Ennek a táncnak, a kezesnek a vert kezes változata ez. Ami hát jó nehéz, ezért először egy kis ritmusgyakorlatot fogunk csinálni, mielőtt arra rátérnénk. Mégpedig úgy, hogy itt most megállunk, és próbáljátok meg leutánozni azt, amit mutatok. Szóval,
Úgy, hogy először én, aztán ti. Ez zenére. Pontosan. Nagyon jó. Próbáljuk meg összetoldani ezt az egészet egybe. Figyelj csak, megmutatom elejétől a végéig. Próbáljatok meg kapcsolódni rá. És nyilván meg kell tudjuk csinálni ezt szimmetrikusan is, tehát most próbáljuk meg úgy, hogy a másik kéz, másik láb kezdi a figurát. Maga a motívum teljesen ugyanez marad. Köszönöm szépen! Elvileg kigyakoroltuk, gyakorlatilag majd mindenki addig gyakorolja, amíg fokhagymaszaga lesz, és idővel menni fog. Most lépjünk tovább, és akkor most kérem szépen a zenészektől ennek a táncnak, a vertkezesnek a dallamát, úgy igaziból, és próbáljuk meg ezt a táncot most már táncként eltáncolni. Teljesen ugyanez a gyakorlat, mint amit csináltunk, a csapások nyilván nem kellenek bele, azt azért alkalmazzuk ilyenkor mindig, hogy a táncosok szokják meg, hogy ott egyébként szünet van. Tehát, hogy a figura nem egy nagy dobbantással, hanem egy nagy szünettel kezdődik. Mehet! Nincs belé zárás a végén, egy lábváltás van. Nincs egy nagy csárdás a végén, egy lábváltás van. Letesz, letesz. Variáció egy témára.
köszönöm szépen! És már mehet is. És igen, már is itt vagyunk, ahol a part szakad. Fehér ember agya arra van beprogramozva, hogy szimmetrikusan mozog, amit jobbra, az balra is. Na ez a tánc, ez nem olyan. Picit is elfeledkezik magáról a táncos a táncházban, már is sárdásozni kezd. Na és akkor ezt most húzzuk ki egy picit. Mert ha már az öveket fogjuk, legyen annak értelme. Csanád, nem hiszem el, hogy elhúzlak. Előbb-utóbb mindenkinek meg lesz a helye, mindenki kezének. Jó. Az övfogás nagyon fontos, mára már kihalt, mert a mai öltözködés kultúrában már nem nagyon van öv. De hát például a magyaroskában ma már emiatt nem is fognak övet, hiszen nincs. De az a legszebb formájában szintén egy övfogással táncolt tánc, amint azt majd mindjárt meg is fogjuk csinálni. A magyaroskáról pedig addig is, amíg övest táncolunk, gyorsan elmondom, hogy a belső erdélyi magyar nevű táncoknak egy közeli rokona, tehát a széki négyesnek, a palatkainak, a keszűinek, a szovátinak, és így tovább. És eredetileg 4 ember táncolta egy körben. Ma már nagy körben tolják, és már nem is néz olyan jól ki. És ahhoz is, ha 4-en táncolnak, hogy a lábaik jól elférjenek egymástól, főleg már az egy tempós tánc, szükséges volt, hogy ne hátul-keresztfogásban táncolják, mint manapság szokás, hanem övfogással. Elég jól hozzászoktunk, elég szépen együtt mozog a kör. Ezeknek a táncoknak a nehézsége az együttmozgás valójában, hiszen a lépés nem túl bonyolult. A teletalpat nem kell elfelejteni, a térdrugót nem kell elfelejteni, és azt, hogy együtt csináljuk. Na, és hogyha kellőképpen fölvezettük a magyaroskát, akkor el is fogjuk mindjárt táncolni úgy, hogy 2 kört alakítunk. Szerintem ti magasabbak lesznek az egyik, mi másképpen magasabb leszünk a másik. És többféle változatát is megcsináljuk. Az első, amit csinálunk, az a klézsei lesz. Álljunk is meg, és kezdjük is el. Jó lesz, köszi szépen! Tehát, legyen úgy, hogy van egy körünk, övfogással csináljuk, a tánc 2 részes. Az első fele pihenőlépés, vagyis 2 erre, 2 arra, utána pedig forgás a régi fajta módon. Ez azt jelenti, hogy amelyik irányba indulok, azzal a lábammal kezdem. Tehát jobbra forgás, jobb lábbal indul. Hosszú forgással, ez azt jelenti, hogy nem 8 lépés, hanem 16. Aztán megfordulás és vissza ugyanez. Tehát pihenő, hosszú forgás, külső lábbal. Mehet egyből? Nézzük meg. Övfogás van. Kedves zenekar, bocsánat, ti nem a kedves zenekar vagytok. Szóval a zenekar, a 3 részes külső lábas magyaroskát kérjük szépen. És mehet is. És külső láb. Annál puhábban egy kicsit, szaladósabban. Könnyedén, szaladósan. Jobb láb.
és itt megállunk. Nagyszerű. Köszönöm szépen. Na most a moldvai táncok túlnyomó többsége az körtánc. A régebbiek legalábbis mind azok, vagy maximum fűzértánc, ami azt jelenti, hogy szintén egy íves forma, csak a két vége nem kapcsolódik össze. És amíg Moldva török hódoltságban volt, addig újdonság oda nem jutott be, tehát a reneszánsz kori táncok után következett egy hosszú szünet. A hosszú szünet után pedig, amikor Románia független királyság lett, akkor az akkori Európa összes divattáncát hirtelen egybe kapták, mind meg is tanulták, és a mai napig táncolják. Tehát vannak ott páros táncok, de azok az erdélyi gólyatáncnak, vagy a sormagyarnak nevezett, vagy ceppelnek nevezett, Gyergyóban ugye ebből van 13, Gyimesben apróknak hívják, van vagy 10 abból is. Tehát annak a rokonai ezek a moldvai páros táncok, csak Moldvában van ezekből vagy 20-30. Nagyon sok, falvanként különbözik, hogy mennyi. És úgy teljes a kép, hogyha azt is megmutatjuk, tehát mindjárt az következik majd. De egyszer nézzük meg a hiányzó láncszemet. Mert Erdélyben mindig elmondjuk, hogy volt Erdélyben is körtánc kultúra, sőt, hát az egész Kárpát-medencében, Lajos királyi, Diósgyőri várában még teljesen körtáncos tánckultúra dominált. Viszont Mátyás király idején ez az utolsó olyan történelmi kor, amikor még kárpát-medencei kultúrhatás érte Moldvát, oda is eljutott az a kettős nevű táncforma, ami tulajdonképpen az átmenet a kör és a páros tánckultúra között. Mégpedig úgy, azért hívják kettősnek, mert hogy kettős természete van. Az első fele az körtánc, a második fele az páros. Tehát nem egyből így egyik napról a másikra találták fel a páros táncokat, hanem szép lassan egyszer csak a kör egy rövid időre felbomlik, párosan mozognak valamit, utána vissza megint körbe. És aztán ez halad olyan irányba, hogy egy idő után a kör már teljesen el is marad, például a gyimesiek kettősében is a jártatóban még a körbe vonulás az érvényesül, de már párokban csinálják külön-külön, tehát egy nagy zárt körbe nem kapaszkodnak össze a gyimesiek. A moldvaiak még igen, legalábbis Klézsében. Mert Moldvában is többféle kettőst táncolnak, a klézsei tűnik a legarchaikusabbnak, annak tényleg kör az első fele, és tényleg páros a második fele. És egyetlen egy lépéssort kell hozzá tudni. A ritmikája egy kicsit bonyolultabb, ezért az előbb alkalmazott módszert próbálom megint, hogy egy csapással kezdem, hogy érezzük meg, hogy ott majd szünet lesz. Így fog kinézni, hogy kérem szépen, hogy próbáljátok meg leutánozni, tehát előbb én, aztán ti. Mindig jobb kézzel, mindig jobb lábon, mert hogy ez egy ennyire egyszerű figura, csak a ritmikája titá-titá-tá. És ezt kell hozzá tudni, és csak ennyit. De ez halad előre is, hátra is. Sőt, amikor már igazán jó vagyok ebben, akkor előre-hátra szinte, hogy csak a jobb láb megy, a bal az majdnem helyben lépeget. És aztán ugyanez páros forgásban is kell majd nekünk, úgyhogy lábsorrend nem változik, a motívum se változik, csak párosan figurázunk előre, aztán meg hátra is. Rendesen összefogózva, amúgy ezt a fogást alkalmazzuk. És szerintem meg is vagyunk vele. Arra kell már csak vigyázni, hogy mindig úgy nyitsunk ki majd a végén, hogy arccal a kör közepe fele, hogy tudjuk a kör részt is szépen eltáncolni. Gyertek, fogjuk össze zárt körré ezt az egészet. Mindenkinek az a párja, aki a jobb kezénél van. Mármint minden fiúnak az a lány a párja, aki a jobb kezénél van. Oké, mehet.
most párosan. És vissza. Finoman csalunk mindig jobbra, de nem nagyon, csak picit. Jó lesz, köszönöm szépen! No, a folytatásban meg akkor már teljesen páros táncok jönnek, mégpedig ebből a legújabb fajtából. Polka típusú táncoknak hívja ezeket a szakirodalom, hétféléseknek hívják a bukovinai székelyek. És két változatot fogunk csinálni, pontosabban két táncot, amik egymástól különböznek, és nagyjából mutatják, hogy ez milyen fajta mozgásrendszereket tartalmazhat. Az első, az a seremoly nevű tánc, ahhoz azt a lépéssort idézzük most fel, amit az imént a fölvezetőben már bőven megcsináltunk, hogy 1, 1, 2, 1, 1, 2. Ez az első fele a táncnak. A második fele pedig egy tititá lépegetésekből álló siringózás, amiből 4-et adott irányba, aztán 4-et vissza lépünk, és kezdődik minden előről. És hogy biztos legyen, hogy mindenki érti, csináljuk is ezt meg. Tehát összefogóztunk szépen párosan, és először az eleje, a pihenő lépés. Bal lábbal kezdi a fiú, jobb lábbal kezdi a lány, és azt lépjük, hogy 1, 1, 2, 1, 1, 2. Még egyszer. És most megpróbáljuk elkezdeni a keringést, úgyhogy a lányt visszük először. És itt megáll, és indul vissza. Lábsorrendet nem változtatunk közben, és vége, kezdődik előről. Hogy miből mennyit, azt egyébként majd adja a zene, tehát ha már jók vagyunk, akkor nem kell számolni a figurákat. Úgyhogy kérjünk szépen is hozzá a zenét. Bal, jó. És figyelj! És most megy a lány, megy a fiú. Utoljára. És most ehhez hasonló szerkezetű tánc van rengeteg sok. A
siringózás oda-vissza, az egy nehezített akadálypálya amúgy, tehát a legtöbb párostánc ennél egy kicsit azért egyszerűbb, de hát mi most már azért nem megyünk teljesen le a legegyszerűbbekhez. Ezt, ha tudja valaki, akkor gyakorlatilag bármilyen táncot, ha elkezdenek a moldvaiak ebből a fajtából, a már meglévő tudásával tud hozzá kapcsolódni. Az a fontos, hogy értsed, hogy kétrészes szerkezet, van egy pihenő első fele, meg egy siringózó második fele. A siringózás lehet oda-vissza, mint ahogy most csináltuk, ez a nehezebb, vagy mind csak azonos irányba haladó, az az egyszerűbb kezdőknek, teljesen kezdőknek, inkább olyat tanítunk. Na de most nézzük meg a másikat, ami még páros táncként itt nekünk szóba jön. Ez a Brladianka nevű tánc. Nagyon mókás, ahogy a táncházasok ezt a nevet mondják, mert valami miatt földrajzórán az emberek nem voltak ott. Tehát a Brlád helynév nincs meg, hogy ilyen nevű folyó, város és fensík is van, az nem esik le, és akkor mondanak Brjankát, meg mindenféle leánkákat. Na, de mindegy, ez a Brladianka nevű tánc nagyon banálisan, egyszerűen csak az a lépés fordul ebben is elő, amit az iménti Seremoly nevű tánc első felében már léptünk, hogy egy, kettő, rengeteg táncban ez az alapmozdulat, csak hogy közben a lányt hordozom magam körül, miközben ezt lépem, és úgy kezdődik, hogy a fiú jobb lábbal indul el magának hátrafele, miközben a párját, aki belső lábbal indul el, viszi maga előtt a körbe be. És odafordul, visszafordul, mind csak ugyanazzal az egy lépéssel. Valahogy úgy, hogy a lehetséges hibákra már is felhívom a figyelmet. Az egyik az, amikor itt így kivágódik a párom a szélben, és nem fogunk tudni menetirányba haladni normálisan. A másik az, hogyha valaki úgy áll be a körbe, hogy szembe megy a forgalommal. De ezt mi így ketten nem tudjuk bemutatni, ez majd akkor fog megtörténni, amikor majd együtt táncolunk, vagy nem, remélem nem. Próbáljuk úgy, hogy körben állunk, a fiú bal keze, bal válla van a kör közepe felé, és a fiúk jobb lábbal indulnak el maguknak hátrafele, a lányok pedig bal lábbal indulnak el, tehát belső lábbal kezdődik egész egyszerűen. A lány a fiú előtt próbál meg bemenni a kör közepébe, aztán meg ki a túloldalon. A végén nem kell nagyon szétnyitani. Tulajdonképpen működik a figura úgy is, ha zárt fogásban maradok. Hagyományosan ugyan kinyitják, de nem föltétlenül szükséges. Tehát nem kell nagyon szétnyitani. Jó? Próbáljuk meg előbb zene nélkül vagy kétszer a figurát, aztán meg eltáncoljuk zenére is. Figyelj, 1, 2, 3, és jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal. Eléggé el nem ítélhető módon, mindig csak a fiúk lépését mondom. Botont fordítva, sérültök. Nem én kerülgetem a páromat, ő kerülget engem. Ez az, most jó. Na, hát akkor most ugyanezt kérem szépen zenére. Egy, kettő, három, és... Lehet díszíteni, aki meri, a figurát a végén, de akár az elején is. Jól van, köszönöm szépen! És így a végén akkor összegezzük egy kicsit, hogy mit is csináltunk. Rövid ízelítőt adtunk a moldvai csángó magyar néptánc kultúrából, oly módon, hogy majdnem mindenből, ami ott előfordul, mutattunk egy keveset.
ugye a kezes nevű tánccal kezdtük, ami a legegyszerűbb tánc, ami a magyarság körében is előfordul. Kismillió másik nép tánckultúrájában szintén előfordul. A tánckultúra az ősidőkben nagyjából egyforma lehetett az egész bolygón, mindenki körbeállt és úgy táncolt, soha nem egyénieskedtek, hanem ez közösségi forma volt, nem is annyira a szórakozást szolgálta, hanem sokkal inkább egy szertartás részeként alkalmazták. Ennek a moldvaiak körében felmaradt egy túlfejlesztett változata, azt mindjárt a legelején meg is csináltuk, nem volt könnyű, nem lesz könnyű még ezután se, amíg teljesen megszokjuk majd, az a vert kezes nevű tánc, bonyolultabb ritmikájú, többet kell molyolni vele. Aztán még mindig ebbe a kategóriába az Ázsiából hozott, vagy hát ilyen ős összművészeti világból hozott körtánc kategóriában van az öves nevű tánc, ami mindig csak egy irányba halad, bár látszólag a lépése az olyan, hogy lép vissza is, de kevesebbet, mint előre, tehát adott irányba halad mégis. Rengeteg ilyen van a Kaukázusban, rengeteg ilyen van a török birodalmi területen is. Ez egy nagyon régi, tehát nyugodtan kijelenthetjük, hogy még az ókorban keletkezett táncforma, és aztán haladtunk tovább szépen a történettel. Az erdélyi négyeseknek, az erdélyi magyar nevű típusú táncoknak a moldvai rokonát is, a klézsei változatot is eltáncoltuk. Az már egy szimmetrikus szerkezetű tánc, tehát amennyit jobbra, annyit balra is. Ez már nyugat-európai divatok következményeit mifelénk, a branle típusú táncoknak a hatása. Az egy szimmetrikus, kétrészes szerkezetű tánctípus volt már a reneszánsz korban. Bár korábban egyszerűbb, ősibb formái voltak annak is, de azok közben aztán feledésbe merültek. Megcsináltuk a kettősöket, mármint a kettősökből a klézsei változatot, és végül, de nem utolsó sorban táncoltunk a legmodernebb, tehát 19. század végén keletkezett, nálunk a 20. század elején meghonosodott nyugat-európai típusú polgári eredetű táncokból is kettőt. Ezek közül az első a seremoly nevű, a második meg a bőrlödeánka. És itt azt hiszem, hogy szükséges lesz elmondani azt, hogy miért van ezeknek a táncoknak ilyen nagyon fura neve. Nagyon sokan, nagyon sokáig azt hirdették, hogy a moldvai csángók tánca az román tánckultúra, balkáni átvétel, nem a miénk, nem kell különösebben foglalkozni vele. Az imént már érintettem, de akkor a jegyzőkönyv kedvéért még egyszer elmondom, hogy ez egy nagyon régi, az egész világon mindenütt létező táncforma. Páros táncokat csak Európában találtak fel a fehér emberek, az összes többi kontinenseken mind körtáncos vagy egyéni tánckultúra van. Nálunk is sokáig csak az volt. És ha már Nagy Lajos király diósgyőri várát említettem, azt a legjobb elképzelni, nagyon szép belső udvara van, fákjával megvilágítva, ott nagyon jól lehetett moldvai táncházat tartani már a középkorban is. Román nevük ezeknek azért lett, mert miután a moldvai vajdaság kulturális, kereskedelmi és mindennemű kapcsolata megszűnt az anyaországgal, miután Moldva török hódoltságba került, Erdély protestáns fejedelemség lett, tehát a moldvai csángó katolikusokkal való foglalkozás már nem volt prioritás, itt ez a kapcsolat megszűnt. És a magyarság Moldvában fogyásnak indult, a románság meg egyre inkább megerősödött, a többi etnikumok szép lassan felszívódtak, tehát a középkorban kismillió etnikumot emlegetnek a források Moldvában, többek között rengeteg németet, meg mai napig egy megye, meg egy város, sőt több város őrzi a németek nevét, de németek már rég nincsenek Moldvában. Ők ott szépen szőrényszálán felszívódtak. A magyarság kis létszámban még mindig megvan, de miután a bulikat kiszolgáló zenészek, túlnyomórészt ott is cigányok voltak már egy idő után, akik a piacról éltek, tehát nyilván ahhoz alkalmazkodtak legjobban, amiből a legtöbb volt, ezért az egész zenés-táncos kultúrának a terminológiája a román többség miatt a cigányság körében is a román nyelvű lett. Tehát egy idő után, hogyha a csángók akartak a zenésszel tudni kommunikálni, akkor kénytelenek voltak már ők is ezeket a neveket használni. És szép lassan oda jutottunk, hogy a táncoknak ma már szinte kizárólag csak román nevük van, miközben ezeket a táncokat a helyi románság már nem ismeri. Tehát a moldvai folklórt, azt a régi középkori moldvai folklórt, amiről folyton beszélünk, ma már tulajdonképpen csak a csángók tudják. A román falvakban hórát, szörbát tudnak, ennél sokkal több táncot ők már nem ismernek föl, és nem is nagyon szokták táncolni. A csángók meg igen. Szóval ezt azért mindenképpen érdemes erről tudni.
Én azt szeretném elmondani a lányoknak főként, hogy észrevettétek, itt a páros táncokban a moldvainál nem különbözik a lánylépés a fiúlépéstől, mint ahogy azt amúgy megszoktuk más erdélyi táncoknál. Azt megfigyelhettétek a Bőrladjánkánál például, hogy ott a fiú jobb lábbal indult, mert ő önmagának jobbra is kezdte amúgy a táncot, a lány pedig bal lábbal, mert önmagának balra kezdte a táncot, tehát ezekre jó odafigyelni, hogy melyik irányba mész, melyik lábbal kezdesz, de alapjáraton a lépések azok azonosak a férfi lépésekkel. A páros résznél, a fiúknál szeretném kiemelni azt, hogy a lány akkor tudja igazán jól és lendületesen megcsinálni azt az átfordulást akár, vagy a páros forgást, hogyha vezetitek őt, hogyha érzik a lányok, hogy tartjátok őt, ez oda-vissza érvényes, úgyhogy szerintem ezt olyan fontos kiemelni, hogy akkor lesz igazán szép dinamikája a táncnak. És hát amit Elemér mondott még az elején, hogy mackósan kell járni, egy picit behajlítjuk a térdet, és úgy sétálunk, úgy táncolunk. Ez természetesen lehet, hogy jó letisztázni, hogy akik kisebb termetűek, vagy akár lányok, azok ne nagyon erőltessék azt, hogy így mackósan lépegessenek, hanem elég csak így a saját testalkatukhoz mérten ezt a mackósságot beletenni. És van egy olyan dolog, amiről még szólni is kell, meg is fogjuk most csinálni. Ezzel a legutolsó tánccal, a Bőrladjánkával illusztráljuk. Történik, hogy Moldvában nincs táncrend, mint ahogy nálunk van a leglassúbb páros tánctól a gyorsabb páros táncon keresztül a leggyorsabbig mindig rendben működik a dolog. Moldvában az egyes táncok külön-külön élik a maguk önálló életét, viszont ezen belül, tehát az egyes táncokon belül van tempófokozás. Tehát egy Bőrladjánka így, ahogy mi most ilyen jó, ügyes, tanuló tempóban elkezdtük, ez így indul el, és az első 20 percben mondjuk ilyen, aztán utána szépen fokozódik, és aztán az utolsó 20 percben meg már egészen gyors. A táncházakban viszont általában a hosszú felvezetést már unják a fiatalok, tehát mi most már a 2,5 perces slágerek korában élünk, tehát itt mindent gyorsan kell, gyors étterem, gyors minden. De hát ezek a táncok ilyen jó nyugodtan kezdődnek, és ugye egy moldvai bálban, táncos mulatságban csak moldvai táncok vannak, még úgy is, hogy van belőle 50, azért az 50 táncot 50 perc alatt is el tudnák táncolni nyilván ők is, de nem szokták. Tehát ez szép lassan elkezdődik, és aztán fokozódik. Úgyhogy ha manapság egy jól működő táncházba, ahol már mindenki tudja ezt, csak úgy beesünk, azt látjuk, hogy iszonyat nagy tempóban lekergetik a táncot, aztán jön a következő. Igen, de ott összesen 20 perc van a teljes moldvai blokkra, ezért valamiért ez ott így alakult ki. Nekünk nem föltétlenül ezt kell követni, de azért játsszuk el. Tehát kezdjük el ezt a Bőrladjánkát szép lassan, és kérek szépen majd benne egy tempófokozást, és aztán egyre inkább lendületbe jövünk majd, és látni fogjátok, hogy a motivumválasztás és a tempó hogyan függnek össze. A díszítések egészen másképpen fognak kinézni, sőt, tulajdonképpen gyorsan esik jól azokat csinálni, hát amikor lassú a tánc, akkor még nem próbálkozol ott titítás hatásritmusokkal. Tehát az eleje az mondjuk mackós. Nekem. A lányoknak meg legyen őzikés. Okay. Aztán jöjjünk bele és hajtsuk meg egy kicsit.
egy olyan tánc, ami nagyon népszerű a táncházakban, nagyon népszerű Moldvában is, majdnem minden faluban ismerik és táncolják, és a táncházakban klasszikusan rosszul szokás ezt táncolni. Valami miatt az emberek nézik a táncot, és nem látják, hogy mi benne a huncutság. Ezért ezt most megpróbáljuk megcsinálni jól. Valamikor az oktatás legelején megnéztük a kezes nevű tánc lépését. Nyilván emlékeztek rá, az volt az a lépés, ami bal lábbal kezdődött előre, és jobb lábbal ment hátra. Ehhez, amit most fogunk táncolni, pontosan ugyanezt kell csak tudni, ennyi az egész mutatvány, de ez páros. Úgy néz ki, hogy szépen a párom vállainál fogom az ő kis kacsóit, és a tánc első felében előre-hátra megyünk, a tánc második felében pedig mindketten balra indulunk majd el, és 2 lépéses ingamozgást végzünk, úgyhogy mind a ketten balra kezdjük, és mind a ketten jobbra folytatjuk. Tehát azonos irányba mozgunk, nem kerülgetjük egymást. Az, hogy átmegy egyik kezemtől a másikhoz, az egy nagy látszatkeltés. Valójában abból keletkezik, hogy én is egy köríven lépem a pihenőt, és ő is. És a lány se fordul be így a fiú fele, hanem csak szépen előtte. És ennyi az egész, tehát egyből próbáljuk is meg zenére. És most balra! Ez az egyik változat, amikor a körbe befele, és onnan kifele lépjük az első részt. Van olyan változat is, ahol körbe-körbe megyünk, már az első résszel is, és ezt fogjuk most megpróbálni. Figyelj! Köríven megyek előre. És vissza. És Moldvában ez az elterjedtebb, a táncházakban meg pont nem. És a második rész.